Újabb komfortszobát adtak át a Szent Erzsébet kórház szülészetén. Bemutatkozott az Országos Polgárőr Szövetség új megyei elnöke a jársági polgárőr egyesületek vezetőinek. Nagy kihívás volt, de által sarat a szervezőgárda, remek startot vett az első két napon a 26. Csángó Fesztivál. Köszöntöm kedves nézőinket, a Jász Trió Televízió Berényi hírmondóját látják. Újabb komfortszobát adtak át a Jászberényi Szent Erzsébet kórházban. A nőgyógyászati osztály bővült egy mutatós és a gyógyulás folyamatához nagy mértékben hozzájáruló kényelmes szobával. Cinege Gároly és felesége segítségével valósulhatott meg ez a beruházás. Újabb komfortszobát adtak át a Jászberényi Szent Erzsébet kórházban. Ez alkalommal a szülészet nőgyógyászati osztály bővült. A jászokra oly jellemző módon a közösségi támogatás ereje, akarata egy formában megvalósult, nevezetesen itt, hogy a nőgyógyászati osztályon belül is egy komfortszoba kialakításával döntött Cinege úr, illetve Gyurika asszony. Cinege Károly és felesége jóvoltából készülhetett el a szoba. Hangsúlyozták, szigorúan magánemberként készítették. Két dolog motiválta őket. Az egyik az, hogy mivel közel 6 évtizede a jársság fővárosában élnek, szerettek volna tenni valamit a városért. Az egyik az, hogy szerettünk volna Jászberényért, a kórházért valamit tenni, hiszen mi majdnem 60 éve élünk Jászberényben, nem vagyunk jászok eredetileg, én Szeged környékéről, a feleségem meg Körök-Szemiklós környékéről jön, de már a legidősebb fiunk itt Jászberényben született. Másrészt azért, mert elégedettek az itteni ellátással, és a közelmúltban megtapasztalták, milyen nagy szükség van az ehhez hasonló szobákra. Hiszen ilyen körülmények között a gyógyulási hajlam is más. Ezt erősítette meg a kórház főigazgatója is. Két magánszemély döntött úgy, hogy a kórház számára kialakít, hát ahogy látjuk, gyakorlatilag 4-5 csillagos szállodai körülményeket, ami között nyilván a gyógyulási hajlam is más a kedve. Nyilván ez térítéses kategória, tehát plusz szolgáltatás. De amennyiben erre valakinek igénye van, most már egy szobával több a lehetőség, hogy igénybe vegye ezt a plusz szolgáltatást. Ahogyan pedig itt befejezték a munkát, folytatódik egy másik osztályon, ugyanis a belgyógyászat is egy ilyen komfortosabb, szebb, kényelmesebb helységgel fog bővülni hamarosan. Folytatódik a kormány 2015-ben elkezdett lakossági konzultációja, mely a közigazgatási rezsicsökkentésben kéri a lakosság véleményét. Most erről következik egy tájékoztató. Július 11-én a kormányhivatalokban, járáshivatalokban és ezen szervezetek elektronikus felületein egy állami rezsicsökkentéssel kapcsolatos újabb konzultáció kezdődött. 35 hatósági eljárás, illetve szolgáltatás díjának mérsékléséről vagy elengedéséről alkothatnak véleményt az állampolgárok a folytatódó állami rezsicsökkentésről szóló kérdőíves konzultáción. Jelentette be Lázár János miniszterelnökséget vezető miniszter az 58. kormányinfón. Csak nem 10 milliárd forintot takarítottak meg az állampolgárok és a vállalkozások egy év alatt a tavaly bevezetett állami rezsicsökkentés, illetve a bürokratikus terhek egyszerűsítésének eredményeként. Egy év alatt közel 1,5 millió okmányt adtak át díjmentesen, csupán a felsőoktatás jelentkezési díjának eltörlése 1 milliárd forint megtakarítást jelentett az érintetteknek. Ez év július 11 és augusztus 19 között 10-10 megjelölt hatósági eljárás díjának mérséklésével vagy megszüntetésével összefüggésben fejtetik ki véleményüket az ügyfélszolgálatainkon kihelyezett kérdőíveken, a lehetséges ügyfeleink, illetve természetesen a vélemények kifejtésére lehetőség van elektronikus formátumban is. 10-ből 4-et lehet választani. Az állampolgári, valamint a vállalkozói terhek csökkentéséről külön kérdőívben nyilatkoznak az érintettek, a felsorolt 10-10 eljárásból 4-et jelölhetnek meg, amelynek csökkentenék vagy eltörölnék a díját, a harmadik kérdőíven pedig az eljárások egyszerűsítésére tehetnek indítványt az állampolgárok. A tavalyi évet követően egy második nagyobb lépcsőfoka tulajdonképpen ennek az egyszerűsítés, illetve tehercsökkentés irányzatnak, és én azt gondolom, hogy valamennyi közös érdeke az, hogy az ügyfelek, illetve a polgárok minél szélesebb körben fejtsék ki a véleményüket, hiszen így módon minél több releváns és objektív információ áll a központi döntéshozó rendelkezésére, annál hatékonyabb és eredményesebb döntést tudnak majd hozni a tárgykörben a későbbiekben.
A kérdőíveket papír alapon lehet kitölteni a kormány, illetve járási hivatalok ügyfélszolgálatán, valamint elektronikus formában a www.kormányhivatal.hu weboldalon. Egy hónap van a kitöltésre, a határidő augusztus 19. Free Wi-Fi szolgáltatást tesztelnek a Csángó Fesztivál ideje alatt Jászberényi főtér több pontján, és minden fesztiválra érkezőnek fontos információ lehet, hogy a belvárost több ponton is lezárták, így nehézkes lesz a következő napokban Jászberényben a közlekedés. Rövid híreink jönnek. Egy város központi területén, tehát a város központjával ingyenes wifi szolgáltatás kialakítása sajnos eddig nem igazán vették még napirendi pontra se. A Csángó Fesztivál tesztje után elindulhat a belváros több pontján a free wifi szolgáltatás a Jászkerület Kft.-nek köszönhetően. Tudtuk meg a két ülés között eltelt időszak történéseit összefoglaló napirendben a múlt szerdai testületi ülésen Bobák Zsolt önkormányzati képviselő visszatérő kérdésére. Mi több szolgáltatóval tárgyaltunk, több technikai megoldást vizsgáltunk meg, ennek megfelelően polgármester úrnak eljutottunk egy ajánlatot arra vonatkozóan, hogy a rendezvényház tetejéről, a főteret, a Lehel vezér gimnázium tetejéről, a Szent Háromság teret, és mivel nagyon népszerűvé vált a Lehel Fényszínház előtti tér, ezt is érdemesnek találnánk arra, hogy free-wifi lehetőséggel látnánk el. Időközben a szolgáltatás tesztelése a Csángó Fesztivál ideje alatt megtörténik, így az egyébként is sűrűn használt közösségi tereken elérhető lenne az internet, mely jelenleg a PR Telekom szervereire csak egy bejelentkezést igényel. A Csángó Fesztivál ideje alatt számos útlezárásra számíthatnak a városlakók. A Víz utcát, a Szent Háromság teret és a Hatvani utat már lezárták. További lezárásokra lehet számítani a Szervíz utca, a Lehel vezér tér, Margit sziget és a Kossuth-Lajos utca környékén is. A Csángó Fesztivál szervezői az ez okokból adódó esetleges kellemetlenségek miatt türelmüket és szíves megértésüket kérik. Múlt héten szerdán Jász Apáti adott otthont a Megyei Polgárőr Szövetség új elnöke Szabó Zoltán és a jászsági polgárőr parancsnokok találkozójának. A rendezvényen Kocsis János, a Jász Apáti Polgárőrség Egyesület tagja elismerő oklevelet és pénzjutalmat vehetett át, egy a településen történt bűncselekmény gyors feldelítéséhez nyújtott segítség elismeréseként. Szabó Zoltán a Jászlékonszónok megyei Polgárőr Szövetség új, e hónapban megválasztott elnöke Jász Apátin találkozott a jászsági polgárőr egyesületek tagjaival. A találkozón elsőként egy helyi polgárőr elismerését adták át. Kocsis János Jász Apáti város polgárőrség tagjának a július 2-án történt rablás felderítésében, illetve a sértett számára való segítségnyújtásban tevékenykedéséért, példamutató magatartásáért elismerő oklevelet és az önkormányzat jutalmát adják át. Az elismerő oklevelet Szabó Zoltán és dr. Körei Nagy József adta át a polgárőrnek. A rendőrezredes elmondta, hogy egy kisváros életében az egyik legsúlyosabb bűncselekmény felderítésében segített a Jász Apáti polgárőrség tagja. A rablás az gyakorlatilag egy városi rendőrkapitányság életében a legsúlyosabb bűncselekmény. Ennél súlyosabb bűncselekményeket már csak a megye nyomozhat. Egy ismeretlenes rablásnál gyakorlatilag az egész kapitánsnak meg kell mozdulnia, tehát menni kell éjjel-nappal, mindaddig, amíg az elkövető felderítés nem kerül. És ilyenkor lehet érezni, hogy milyen fontos a polgárőrök jelenléte segítsége. Farkas Ferenc polgármester pénzjutalomban részesítette példamutató cselekedetéért a kitüntetettet. A helyi polgárőr egyesület vezetője elmondta, hogy az eredmények köszönhetőek a nappalos kerékpáros szolgálatnak, a folyamatos jelenlétnek. Ez köszönhető annak, hogy nappalos szolgálataink is vannak, kerékpáros szolgálat, minden nap a temető, illetve több közületen is ellenőrzük a napközben. Pucs János, a Jászság országgyűlési képviselője is megköszönte a polgárőrök munkáját. Ezúton is szeretném megköszönni minden polgárőrnek és polgárőrparancsnoknak a munkáját. Itt az előzőkben elhangzott, hogy vajon az önkéntességet miért is vállalják a polgárőrök. Hát azt hiszem, hogy ez a kitüntető díj a polgárőrök élete és munkája a méltó bizonyíték arra, hogy az életben a legnagyobb dolgoknak nem ára van, hanem értéke. Értéke van annak, amikor végigmegyünk a járságon, és azt látjuk, hogy a polgárőrök jelen vannak. Hozzájárulnak ezzel a jobb közbiztonsághoz, bár nincs pontos adat arról, hogy mennyi bűncselekményt előznek meg a polgárőrök puszta jelenlétükkel. A helyi rendezvényeken azokon mindig a
maximálisan tudjuk biztosítani. Technikai eszközünk van egy autó. A találkozó folytatásában a jársági települések polgárőrségei számoltak be a jelenlegi helyzetükről. Az informális találkozónak az volt a fő célja, hogy az új vezető megismerje problémáikat, illetve programjaikat. Az volt a célja ennek leginkább informális találkozónak, hogy átbeszéljük, hogy itt helyben milyen problémák vannak, mert hitvallásom az, hogy a problémákat mindig ott kell megoldani, ahol keletkeznek. Illetve hát szeretném tudni azt is, hogy milyen jól működő programok vannak a helyi polgárőr egyesületeknél, és esetleg a megyed más területeire is továbbvinni ezt. És célja az is, hogy mint az UPS elnökségi tagja tudja tolmácsolni az Országos Szövetség felé kérdéseiket, problémáikat. A legfontosabb feladatnak pedig az oktatás erősítését tartja. Az oktatás erősítését, helyi sajátosságokhoz való igazítását tartom nagyon fontosnak, illetve hát nagyon fontos az, hogy minden polgárőr egyesület értesüljön azokról a lehetőségekről, amelyeket az Országos Polgárőr Szövetség, esetleg más minisztériumok tűznek ki pályázatokról. Illetve nagyon fontos az is, hogy a jövőben elismerjék a polgárőrök munkáját, akik valóban önkéntesen saját szabadidejüket feláldozva dolgoznak, nem csak magukért, hanem az egész településért. És kéri a lakosságot is, hogy vegyék ezt figyelembe, és segítsék munkájukat. Közel 70 ingatlant érint Jászladányban a kampós áramlopás. Az érintettek anyagi helyzetükre hivatkozva mentik magukat. A szolgáltató nem tesz semmit, így az országgyűlési képviselő kereste meg a belügyminisztert, hogy az áramlopás ténye mellett fontos lenne ilyen esetekben a közterületi közveszély okozás bűncselekményi tételét is figyelembe venni. A polgármester szerint a hálózati veszteséget a többi fogyasztónak vagy az önkormányzatnak kell megfizetni, közben pedig állandósultak a kisebb áramszünetek, melyek nagyobb problémákat is okozhatnak. A felfeltámadó szélben a veszélyes vezetékek alatt nyugodtan sétálnak a Szélmalom utca lakói. Már rá sem hederítenek a nagy feszültségű vezetékről lelógó kis vezetékekre, melyek bármelyik percben óriási bajt okozhatnak, vagy emberilletet is követelhetnek. Ez az utca, valamint ezek a fotók egyértelműen bizonyítják, hogy a vezeték az utca közepén össze van toldva. Amikor egy komoly vihar keletkezik, ezek szétcsúsznak, ahogy ezen a fotón is látszik, hogy a feszültséggel teli vezeték kerítés magasságban, gyakorlatilag egy kerékpáros fejénél itt lebeg az utcán. Pócs János országgyűlési képviselővel látogattunk ki a jászladányi helyszínre, ahol jó ideje fennáll ez az állapot. A képviselő szerint ez nem is sima áramlopás, amit a lakosok elkövetnek, hanem közterületen közveszély okozás, ami még nagyobb bűncselekmény, és a település legalább 70 ingatlanát érinti. Majdnem mindenki, akinél nincs áram, így neveli a gyerekeit, maga és több gyereket. És nincs arra lehetősége, hogy visszaköttesse, mert nem fussa a keretből. Én azt értem, de ez meg veszélyes, veszélyezteti a saját gyerekét is, nem? Tudjuk, így van, hogy beszélyeztessük a saját gyerekünket, de más megoldást nem bírunk csinálni. Nem félnek attól, hogy valami felgyullad? Hát mi gyulladna? Villan már is van megcsinálva, mi van dugva, konnektorba, kis onnan, mi tovább, egy villonyig, még egy tél óra, mi neki kiszteli. Másképp nincs. A vezetékeket a helyiek szerint nem ők szerelik fel, hanem van, aki erre szakosodott, és alkalmanként 5000 forintért újra visszaakasztja a kampus vezetéket a távvezetékre. Hasonlóan történik ez a telefonnal és a kábel tévével is. Az utcában sok a kisgyermek, akik főként az utcán játszanak, és itt töltik idejük nagy részét a nyári szünetben. Velük együtt bárki lehet veszélyeztetett, hiszen az elmúlt hetek viharos időjárásában a leszakadt vezetékek bármikor okozhatnak halált. Közben pedig állandósultak az áramszünetek, melyek nem csak a folyamatosan leolvadó mélyhűtők vagy tönkremenő elektromos berendezések miatt problémásak, hanem a bennük rejlő nagyobb veszélyhelyzet miatt is. Elmegy az áram nagyon sűrűn, és én nekem vigyis tüzelő kazánom van, és nagyon félik a téltű, mert ha én nekem 70 fokra féltű hűtöm a kazánomat, és nincs szivattyú, nincs... Aki forgassa a vizet, én nekem félrobban a házam. Mindezek után az érintett és panaszos lakosok már a szolgáltatóval és a rendőrséggel is igyekeztek megoldani a problémát, eleddig sikertelenül.
Ezt megelégelve írt levelet Pócs János a belügyminiszternek a tartatatlan helyzet megoldása érdekében. És csoda, hogy eddig még ennek halálos vagy tragikus áldozata nem lett. És erről az egész utca tanúskodik, több helyen található ilyen, ahogy Jászvadány területén, szintén több utcában összesen egy 70 helyen található az állomlopásnak az a fajtája, ami egyébként közveszélyt okoz. Ezért szeretnék ugyanazzal a törvénymódosítással élni, mint annak idén a színesfém törvényszigorítása kapcsán, hogy az áramlopás az nem lopás kategóriába kerüljön minősítésre, hanem közterületen, közveszélyokozásra, hiszen ennek vagyunk tanulja helyszínen. Természetesen megkerestük az EU Magyarország sajtóosztályát is, hogy nyilatkozzanak az ügyben. Két kérdést tettünk fel. Az első, hogy miért nem tesz az áramlopások ellen semmit a szolgáltató. A második kérdés pedig, hogy mit lehet tenni annak érdekében, hogy a veszélyes, kampós áramlopásokat megakadályozzák. A rendőrséggel közös ellenőrzéseket végeztünk a területen, illetve megtörtént a trafókörzet kiépítése, hálózati veszteség felmérése, és megkezdődött az a közel 100 millió forintos beruházás, ami jelenleg is zajlik, és aminek keretében próbálunk megoldást, végleges műszaki megoldást találni erre a jelenségre, konkrétan a kampós áramlopásra. Drábusz Katalin szerint eddig nem történt jelentős változás, így a veszélyes áramlopások állandósultak. Több alkalommal, több éve kerestük meg a szolgáltatót, nem csak szóban, hanem írásban is kerestük ezzel a problémával. Az a gond, hogy úgy néz ki, hogy minden kezdeményezősünk valamilyen oknál fogva így fucsba megy. Nem tudom, hogy ki az oka. Tehát mi jeleztük a szolgáltatónak, mint tulajdonosnak, hogy lépjen ebben. Mi segítünk, mint önkormányzat segítünk, segít a polgárőrség, segítenek a közterületfelügyelők, csak vessünk ennek véget valamilyen formában. Egyelőre még az ő részükről nem találtuk meg azt a megoldást, ami megoldhatja ezt a problémát. A polgármester mutató stábunknak egy lehetséges kiutat. Ez a zárt hengeres villanyoszlop talán megelőzhetni a rákötéseket, de ebből csak eddig egy található a településen, ami semmilyen változást nem hozott. Az EU szóvivője szerint ősszel folytatódik a településre tervezett fejlesztés, de nem ez fogja megoldani a problémát. Ennek a műszaki fejlesztésnek a keretében magasított oszlopokat fogunk elhelyezni, illetve oszlopfői mérőket fogunk kihelyezni, de sajnos a műszaki megoldás nem egyetlen megoldás, illetve nem jelent végleges megoldást erre a problémára, tehát mindenképp kell az önkormányzat, a rendőrség, illetve az EON-nak egy közös együttműködése, ami egyébként Tatabányán, Mésztelepen, ahol a Máltai Szeretetszolgálat bevonásával szinte teljes egészében meg tudtuk szüntetni az áramlopást. A szolgáltató szerint az oktatás segíthet, de a szankció nem vezethet eredményre. Szankció nincs, úgy nagyon úgy néz ki, tehát sem az EON részéről, sem pedig a rendőrség nem tudott olyan szankciót elérni, amivel vissza tudnánk szorítani, vagy esetleg megállítani ezt a dolgot. Kerítésre szerelt villanypásztor. Egy a vagyonbiztonságot szolgáló hatékony, de életveszélyes és illegális módszer. Ez pedig jelzi azt a lakossági bizalmatlanságot és közhangulatot, mely kialakult a felelőtlen áramlopásokkal fertőzött Jászladányi utcákban. A legtöbb gyermekes családban nyár elején felmerül a kérdés, mi legyen a gyerekkel a szünidőben. A kérdésre általában a táborok adnak megfelelő választ, ahol a lurkók jó hangulatban hasznosan tudják eltölteni a nyári szünetet. Idén is számos tábort kínált Jászberény jobbnál jobb programokkal. A jászberényi református tábornak hosszú időre nyúlik vissza a története. Több évtizede rendezik meg, de minden évben más-más tematikával. Az idei tábornak a címe Egy igazi hős volt, melyben Ábrahám történetét kísérték végig az egy hét alatt. Nem speciálisan felekezeti a tábornak a szellemisége. Vannak itt más felekezetűek, szeretnénk, hogyha a gyerekek minél inkább megismernék Jézus Krisztust, aki a mi megváltunk. Az igazi hős is ugye erre utal, hogy Jézus az igazi hős, és ő általa olyan hősökké is válhatunk, hogy szemben a csúnya beszéddel, szemben a rosszalkodással, szemben a szófogadatlansággal, az otthoni életet is a gyerekek a családban még inkább szeretetbe tudják megélni, hogy igazi hőssé tudnak válni. A tábordíj minimális, ugyanis a finanszírozást pályázati források, egyházi és önkormányzati támogatások segítik,
Így van, aki szinte térítésmentesen tud egy hetet eltölteni egy szeretettel teli közösségben, vidám programok közepette. Nagyon élménydús és gazdag ez a hét, nagyon sokan segítenek ebben, külsők és belsők egyaránt, mindenki önkéntesen szolgál az Úrnak, örömmel teszik, a fiatalok is segítenek, és így vagyunk együtt körülbelül 150-en, 100 gyermek, ifjú és 40-50 segítő. Az egyhetes tábor minden gyermeknek mást jelent. Barátságok köttetnek, életre szóló élmények születnek, és közelebb kerülnek Istenhez. Hát én a testvéremmel érkeztem, és ez most így itt a második hittantáborunk. Hát közelebb kerülhetünk Istenhez, és ugye megismerhetjük a Bibliát, aranymondásokat tanulhatunk, kézműveskedhetünk, amiért kőpengő jár, amit vasárnap a záró istentisztelet után beválthatunk ajándékokért. Nagyon szeretünk gólyalábazni, és nagyon jók az istentiszteletek is. Mit tanultatok a táborba eddig? Hát például tarisznyát is csináltunk, és úgy ezt a keresztelmás mintát tettük rá. Melyik volt a legkedvesebb élmény eddig? Amikor találkoztam az Eszterrel, mert már tavaly itt voltam, és jó volt, hogy megint találkoztam. Nekem is. A Jászberényi Állat és Növénykert ebben az évben is megrendezte a már hagyományosnak mondható zoo táborát. A szünidő 11 hetében több mint 300 gyerek, köztük Németországból érkezett lurkók ismerkedhettek meg az állatkert életével. Gyerekek megismerik a különféle állatfajokat, az állatfajok helyes tartását, ahogy az állatorvos mit kell, hogy csináljon velük, akkor megismertük a hortobágyot, a hortobágy speciális állatait, a régi magyar állatfajtákat, és azoknak az életmódjáról hallgattak különféle előadásokat, különféle magyar speciális ételeket ismertek meg a gyerekek. Tehát a gyerekeknek ez nagyon fontos, hogy nem csak az állatokat ismerjék meg, hanem egy más országot, egy más nyelvet, azoknak az étkezési szokásait és különféle ételeit. A lurkóknak nem okozott gondot a nyelvi nehézségek leküzdése sem. Minden szükséges kommunikációs formulát bevetettek, hogy megismerjék egymást és az állatkertben található élőlényeket. Hogy érzitek magatokat itt a Jászberényi állatkertben? Ja. Nagyon jól, én nagyon jól érzem magam. Mi volt a kedvenc programotok eddig ezen a héten? Nekem, amikor medvefagyit csináltunk. És nektek, fiúk? Hát, nekem, amikor megsimogattuk a kengurukat. Nekem is, amikor etetgettük őket, meg játszottunk. És melyik állat volt itt a kedvencetek? A bagoly. Nekem meg a oroszlán etetés. Az állatkertben a takarításon és az állatok etetésén túl megismerték az állatorvosok munkáját, íjászkodtak és különféle előadásokat hallgattak meg a helyi állatbirodalom életéről. Jászberény város önkormányzata ígéretéhez híven idén is vendégül látta a testvértelepülésről, Gyimes Felsőlokról érkező gyerkőcöket. A lurkók szinte térítésmentesen egy hetet töltöttek nálunk, melyet a Humán Erőforrás Bizottság és pályázati források biztosítottak. Igen, ebben az évben is folytatódik az a program, hogy a testvérvárosokból 40 gyereket vendégül látunk itt a városi táborban, illetve egyéb kulturális szabadidős programokat is biztosítunk számukra. Idén Gyimes Felsőlokiak érkeztek. Ez tulajdonképpen két oldalról történt ennek a finanszírozása. Egyrészt pályázatot írtunk a Bethlen Gábor alapkezelőhöz, ami a testvérvárosok kulturális csereprogramjairól szól. Itt erre kaptunk támogatást, és a hiányzó forrást pedig a Jászberény Város Önkormányzatának Humán Erőforrás Bizottsága biztosította. A gyerekek íjászkodtak, kézműveskedtek, kirándultak Budapesten, és részt vettek a Csángó Fesztivál programjaiban is. Rengeteg olyan dolgokat találkoztak, amivel otthon nem találkoztak még, kezdve az ételektől, a programokon át, az állatkerti állatokon át. Azt is jónak tartottam, hogy aktívan részt vehettek minden programon, tehát mindent ki lehetett tapasztalni mindenféle fajta formában. Nem csak nézőként vettek részt az egészben, hanem ténylegesen a gondozókkal együtt
csináltak, meg a tegnapi budapesti program is olyan volt, hogy ott is egy átfogó képet kaptak arról, hogy hogy néz ki ez a főváros, meg mit tudom én, melyik épületnek mi a szerepe. Egy csomó mindenkit tapasztalhattak ott is. Jászberény idén is tartalmas szabadidős foglalkozásokat és közel 15 nyári tábort kínált a szünidőben unatkozó gyermekek számára. A táborok életre szóló élményeket, új barátságokat és értékes együtt töltött időt jelentenek. A Jászok produkció és a mexikói folklorádia között igazán elismerése méltó teljesítményen sikerült remek fesztivált szerveznie a Jászság Népi Együttesnek. Beszélgetés Szűcs Gábor fesztiváligazgatóval és összefoglalók az első két nap eseményeiből. Komoly kihívás volt az idei Csángó Fesztivál szervezése, hiszen a Jászság Népi Együttes korábban a Jászok történelmi dal és táncjáték produkciójában teljesített a színpadon, még napokon belül utazhatnak Mexikóba a folklorádiára, mely a népművészetek olimpiája. Ebben a helyzetben, vagy ebben a helyzetben ékelődött be a szervezői munka, miközben a 2015-ös jubileum eleve magasra emelte a minőségi lécet, amit nyilván nem szabad alulmúlni. Egy rövid beszélgetés következik Szűcs Gábor fesztiváligazgatóval. A tavalyi évnek megvolt a súlya, ugye a nagy jubileum miatt. Az idei évnek van valami elmondata, hogy hogyan álltatok neki azok után, hogy nyilván a tavalyi elvárás az nagyon nagy volt, de hát nagyot is durrantott a fesztivál. Mi azt gondolom, azt beszéltük a kollégákkal, hogy ha azt a szintet meg tudjuk tartani, hogy tavaly volt, én az elmúlt 4-5 évről beszélek, és azt gondolom, hogy minden évben sikerült a szervezési oldalát, a program oldalát is úgy idevarázsolni, hogy én azt gondolom, hogy nagyon sok pozitív visszajelzés volt. Hogyha ezt meg tudjuk tartani, mert pedig ez a cél most, hiszen azért nem minden évben van olyan anyagi támogatás, mondjuk, mint egy jubileumi időben, ugye most tavaly 25 éves volt a fesztivál, de azért próbáljuk megtartani azt a szintet, hogy tényleg az ide látogatóknak ne legyen hiányérzetük, mondjuk egy tavaly is itt volt, vagy tavaly előtt is azt mondja, hogy hú, hát ez nagyon jó, hát ez nem sérült semmibe se, vagy aki most megy először, az azt mondja, miért nem voltam eddig, jövőre is jövök, mert ez egy annyira jó történet. Úgyhogy természetesen igyekszünk és azon vagyunk, hogy az a fajta megszokott színvonal az maradjon meg a fesztivál életében. Nyilván legfontosabb számotokra az, hogy az igénykövetés az ebben az esztendőben is próbálja lefedni azt, amit elvárnak a nézők. Nyilván van egy elvárt minimum, amiről most beszéltünk, vagy egy olyan szint, amit ugye a tavalyi létszel nagyjából behatároltatok, de azért nyilván szükség van arra, hogy az ember új és új fogaskereket pördítsen meg ebben a gépezetben, nyilván ami előre mutat a fesztivál jövőjét illetően. Én azt gondolom, az új fogaskereket azt önmagunkba kell megtalálni. Tehát akik szervezik ezt a programot, nekünk nem szabad elfáradni. Hogyha mi elfáradunk, akkor van baj. Most érdekesebb lett egy kicsit ez a történet, mert előbbre jött a fesztivál a eddig megszokott 20-valahány év alatt, hiszen nem augusztus első hete, hanem ugye július közepe. Utána az együttes ugye utazik Mexikóba 3 hétre, emiatt, és mint együttes ugye főszervező, emiatt már több olyan kihívással is találkoztunk, itt a népviszeti vásárosok, akik megszokták azt, hogy augusztusban van Jászberény, és akkor jövök, és kicsit féltünk ettől a dologtól, hogy új időpontban ugyanez hogy fog működni, de hála az égnek ugyanolyan látogatottsága már, mint a látogatottságot arra gondolok, hogy résztvevő népművészek ugyanolyan formában meg fognak jelenni. Tehát azért voltak kihívások, az erdélyi csoportok, erdélyi táncosok, hagyományőrzők is az ő saját munka életükből hogyan tudnak kiszakadni erre a pár napra július közepén. Úgyhogy ebben azért volt izgalom, természetesen ez inspirált minket, hogy ezt megoldjuk. És hát nagyobb feladatot is rót ránk most ez az előbbi 3 héttel az előbb van, hiszen egyéb más olyan feladataink is voltak. Most jöttünk ki a Jászokból, a táncosok is szinte egyéb más fellépéseink vannak közel Mexikóra, és már készülünk el ezen az időszak alatt is, nem csak a Csángó Fesztiválra, szakmailag is, és ugye ez a csapat szervez az egész történetet. Tehát ezek azért
kellemes dolgok, csak így amikor egymásra tevődnek ezek, akkor az néha egy picit túl lenne az ember vállán, és akkor kell az, hogy tényleg egy csapatmunkával ezeket szétdobjuk, szétosszuk, és mindenki a kis feladatát ezt ebben megtalálja, és tudjon működni, és ezeket egyeztetve átrágva a problémák vannak, akkor javítjuk. Tehát nekünk magunknak kell azt elérni, hogy ne legyen nekünk ez unalmas, hogy amellett, hogy természetesen nagyon-nagyon színvonalasan és profin akarjuk megrendezni, azért mi is ebbe érezzük jó magunkat. Tehát ezt mondom a kollégák, hogy ne halljunk meg ettől a dologtól, ne essünk össze ettől a súlytól, tehetően az annál rosszabb, hanem próbáljuk meg azzal a vidámsággal, ami egyébként az egész fesztivál szól, mi is a szervezésre ott ezt megoldani minimális feszültséggel. Természetesen vannak, de ezeket próbáljuk úgy kezelni, hogy ne sérüljön a mi saját világunk vagy a lelkünk, mert akkor az lehet, hogy rávetítődik a fesztiválra is. Örülök, hogy beszéltél Mexikóról, hiszen ugye pont, ahogy említetted, így három nagy produkció vagy szakmai feladat között vagytok jelen pillanatban, ahol számomra is félő volt, hogy a Csángó Fesztivál mennyire ékelődik be ebbe a két nagy szakmai tartalomba. Mi lesz Mexikóval? Igazából mondom őszintén pedig egy őrült nagy programról beszélünk, hiszen a folklóriádáról, ugye a világfesztiválról, vagy világolimpia, ahogy nevezik ezt, névviszletek olimpiája, bár nem arra kell gondolni, hogy itt versenyzünk, tehát minden náció bemutatja a saját kultúráját természetesen. Folyamatos előadások, szinte minden nap előadás lesz a három héten keresztül, valamikor egy órás műsor, valamikor kevesebb, több helyszínen, tehát először Zacatecas városában leszünk egy 8 napot, majd utána onnan minket egy hétre visznek különböző városokba, amelyeket még mindig nem tudunk pontosan, hogy hova. És az áró ceremónia az augusztus 14-én Mexico City-ben lesz, amikor újra összejön az egész fesztivál részvevő 80 együttes, és akkor ott lesz egy nagy őrület, és utána már repülünk haza. Hát természetesen nagy izgalommal várja a csapat ezt a történetet, és mondom, most a készülés igazából most kezdődik el a Mexikóra, és a következő napokban, hétvégente, még a fesztivál alatt is vagy, illetve ahogy vége van vasárnap, hétfő, még próba van, pakolás, és kedden éjszaka indul az együttes ki. Úgyhogy én természetesen örülünk, hogy ránk esett a választás, mint ahogy ezt már annak idején is mondtuk, hogy a Magyarország úgy gondolja, illetve a Nemzetközi Folklórfesztivál Szövetségnek az elnöksége ránk gondolt. Maximálisan próbáljuk úgy felkészíteni az együttest, és önmagunkat is erre az útra, hogy méltóak legyünk erre, hogy Magyarországot képviseljük. Én nem félek ettől a dologtól, én azt gondolom, hogy szakmailag is és emberileg is a csapat meg fogja tudni állni a helyét, és méltóan tudjuk képviselni Jászberink Magyarországot. Fotókiállítás és Boka Gábor társulatának előadása volt az első két momentum az idei fesztiválnak. Most lássuk a keddi nap rövid összefoglalóját. A 26. Csángó Fesztivál első momentuma volt az a kiállítás, mely Gémesi Balázs és Szalai György fotográfiáin keresztül mutatja be a jászok történelmi dal és táncjáték drámai pillanatait. Annak a jász kultúrtörténeti produkciónak a pillanatait, mely az egyetemes emberi értékeken keresztül és a jászok népcsoportján keresztül mutatja be, hogy milyen fontos a gyökerek, hagyományok tisztelete, szeretete. Ezért is kapcsolódik remekül a Csángó Fesztivál Kárpát-medencei néptánc átörökítő programjához. Megörökült, talán azok, akik nem látták, kedvet kapnak rá, azok, akik látták, újra elmélyülnek abban az érzésben, hogy milyen is jó, milyen jó is volt részese lenni a jászok produkciónak. És hát mi nekünk meg művészeknek nagyon jó a hiúságunknak, hogy nem csak az emlékezetre bízhatjuk azt a teljesítményt, amit létrehoztunk, hanem itt vannak a fotóművész barátaink, akik talán az örökké valóságig megörökítették ezt. Mindnyájunk javára jászok, emberek, művészek, művészet szerető emberek számára. Kívánom az itt lévőknek és mindenkinek, aki itt az egy hét alatt idejön, hogy merüljön el a jászok történelmi és daljáték emlékeiben, fedezze fel, és lássa meg azt a művészi hozzáállást, amivel ez a két kiváló fotóművész nagyon izgalmasan és érzékenyen
közvetíti a számunkra mindazt, amit ott 10 nap alatt megtörtént. A jelen pillanatban kiállító két fotós képes arra, hogy egy ilyen kultúrtörténeti műben megtalálja, észrevegye a drámai pillanatot. Te hogyan találtad meg ezeket a pillanatokat? Mi segített? Az elejétől kezdve tökéletes volt a darab, így a világítás, ezzel így egyből megfogott a karakterek, és így sikerült egy egész jó kiállítás. Tiédben nincsenek színek, pedig nagyon meghatározóak ebben a darabban a színek. Nálad picit erősebb a kontraszt és a mozdulatok. Miért ezt a fajta képstílust vagy szerkesztést választott? Hát az eredeti képek azok színesben készültek el, és szerettem volna egy picit különlegesebb hangulatot adni a képeknek, és akkor így lett fekete-fehér. Így valahogy számomra jobban kifejezi ezt az egész előadást. Az a gyakorlatom, hogy engedni kell magát a darabot, hatni, működni, és az meg fogja mutatni, hogy na ez a pillanat, ez a karakter, ez az arc, ez a kép, és abból lesz a kép végül is. Mi az, amit adott bármiben, hatásban, látványban, élményben, emlékben ez a darab? Nagyon összetett és nagyon kifinomult összhatása volt a zenének, a táncnak, a mozgásnak, a színvilágnak, és én magam részéről nem dolgoztam ilyen remek világítás mellett, ami mindezt segítette. Meine Damen und Herren, ígér és rendtisztetére lévő, tehát van szerencsém önöknek bejelenteni, hogy társulatunk a Ludas Mátyás nyomába eredtünk. Történt egyszer réges égről, egy kis faluban megszületett egy fiúgyermek, ez a fiúgyermek resta volt, lusta, léjas, minden, ami kell. Hogy az ő személyiségét jobban megismerjük, már felcseperedett korában. Egy dolgot ragadtunk ki csak az ő életéből, azon kívül, hogy léhar rest és lusta, azért valljuk be őszintén, a nőknek ez imponált. Szerintem nagyon jól csinálja a Gábor, mert mindig elmegy egy táborba, mint ahogy most is eljött Jászberénybe, és néztem végig, figyeltem az ebédszünetben, hogy az asztal mellől kihalászott embereket. Tehát aki neki így megtetszik, mondjuk én már nagyon rég dolgozom vele, tehát elég régóta ilyen táborokban, Erdélyben, itt Magyarországon mindenütt így bolckodtunk már együtt, de így kialázgatott embereket, és akkor van egy ilyen spontán rögtönzés. Délután próbáltunk egy másfél órát, egy órát végrögtünk, mert spontán színészek vagyunk, tehát mindenkinek rá van bízva egy szerep, most ma este speciál énekel a Ludas Matyi, és ezek a spontán megoldások. Azt mondja, hogy halandzsázzál olaszul valamit, és akkor ugye nyilván az ember nem tud olaszul, akkor megpróbál valamit belefőzni, és akkor végigöljük az egészet. És a végre-végül is kisül egy nagyon-nagyon nézhető dolog. A minden táncosnak ugye van színpadi háttere, van előadókészsége, és ebből összekovácsolódik egy tök jó műsor. Hát ugye azok a poénok, azok a,
azok az ötletek adják, amiket ő is magával hoz, de a táncosokkal, a zenészekkel együtt működve közösen alakítunk ki a próbák során, tehát úgymond ilyen ad-hoc jelleggel a résztvevő poénjaival összegyúrva és a tábori hangulattal összegyúrva alakul ki egy nagyon jó kis hangulat, és szerintem minden előadás, ahova megy az országba, az más-más lesz ettől. Szeretném önöknek elmondani, hogy a vitézek a kordivatja szerint csodálatosabbnál lábbeliket viseltek. Fegyverrel! Tisztelek! Maga az improvizálás annyira nem okoz nagy problémát, viszont mindig van egy-két olyan dolog, olyan dallam, olyan dolog, amit meg kell tanulnunk, mint például most az Ó szól, ami jót kell játszanunk, vagy a Tenkes kapitánynak a főcímdalát, tehát mindig van egy ilyen kis feladat, amit a Buka Gábor úr nekünk fölad, hogy megcsináljuk. Az elmúlt évekhez képest is nagyon erős szerdát produkált a fesztivál. A megnyitó előtt a szponzoroknak mondtak köszönetet a szervezők, majd a főtéri sokadalom és dínomdánom mellett a szabadtéri színpadon bemutatkoztak a meghívott külföldi csoportok a Színes Világ Államműsorban. Lássuk, hogyan telt a szerda. Ahhoz, hogy a Csángó Fesztiválon olyan élményekkel, momentumokkal, pillanatokkal találkozzunk, olyan különlegesekkel, melyeket itt is láthattunk a fotókiállításon, bizony nem csak művészi, alkotói energiákra van szükség, hanem sokkal hétköznapibb dolgokra. Ilyen például az anyagi vagy tárgyi támogatás, melyekből a helyi vállalkozások igyekeznek minél nagyobb mértékben kivenni a részüket. Ezt szolgálja megköszönni a szponzori fogadás. Nagy-nagy köszönettel tartozunk mindenkinek a Jászságnépítés nevében, a fesztivál szervezői nevében, hogy minden évben vannak már, akik 20 éve, vannak akik 25 éve, valaki 5 éve, valaki 15 éve, valaki az első idényét futja a Csángó Fesztivál támogatói közt. Reméljük, hogy megelégedéssel lesznek és jövőben is támogatnak minket. Én azt gondolom, hogy olyan rendezvényről beszélünk, ami nem csak Jászberény területén vagy a városában, hanem térségileg, nemzetközileg is kiemelt fesztiválról beszélünk már évek óta, amely én úgy gondolom, hogy folyamatosan fejlődik szakmailag, minőségileg, programilag. Erre törekszünk legalábbra is, hogy azt a minőséget, amelyet évek óta felállítottunk magunknak, mint rendezők, azt megtartsuk. Ehhez természetesen kell egy városi támogatás, természetesen kell egy pályázat útján elnyert támogatások, és nagyon fontos az a támogatás, amely önök nyújtanak nekünk, bármilyen formában, legyen az anyagi, természetbeni, vagy bármilyen olyan segítség, amitől a fesztivál előre tud lépni, illetve meg tudja tartani azt a szintet, amelyet mi is megkövetelünk magunktól, hogy minőségi legyen. Aranyszponzorunk Copstar ZRT, Mezei János kereskedelmi igazgatót. Miért gondolja ma egy vállalkozás azt, hogy helyben támogatni kell egy ilyen fesztivált, ez miért fontos? Azért fontos minden tevékenységnek a támogatása, ahol élünk, hogy kicsikét fejlesszük magunkat, és mi a közösségnek részei vagyunk, és azok is szeretnénk maradni. Innen élünk, itt akarunk gazdálkodni, ezekkel az emberekkel akarunk együtt működni, dolgozni, ők a munkavállalóink, akik részt vesznek a fesztiválokon, és hát minden, ami segíti a saját lelkünk épülését, fejlődését, kultúránkat viszi tovább, azt nekünk támogatni kell.
220 volt online webáruház ügyvezetője, illetve a főtéri trafik tulajdonosa Besenyi Pétert szeretném. Én Jászberényben születtem. Tanulmányaimat Szegeden végeztem, utána dolgozni Budapestre mentem. Azóta családos ember vagyok, és visszaköltöztünk Jászberénybe, mert szeretjük ezt a várost, és a városnak része a fesztivál, ezért mi fontosnak tartjuk, hogy támogassuk a fesztivált. És azt gondolom, hogy ez a 26. fesztivál rendezés, ez egy olyan szédületes karriert futott be ezen a téren is, szakmai és a szakmai minőség terén, hogy úgy gondolom, hogy mindenki, aki mellé a nevét adja, az egy nagyon színvonalas, nívós minőségi termék mellé adja a nevét. Megtanultuk, hogy nincs kultúra gazdaság nélkül, és nincs gazdaság kultúra nélkül. Ennek az eszenciális gondolatnak ebben az esztendőben érezhető-e már a hatása? Én úgy gondolom, hogy igen, hiszen nagyon jól fogalmaztad, hogy tényleg a kettő szinte kiegészíti egymást, hiszen a gazdasági szereplők támogatásukkal emelhetik a kulturális események színvonalát. Minél nagyobb támogatás, minél több emberhez tudja eljutatni magát az eseménynek a hírét, programjait, és minél nevesebb előadókat tudunk hívni az adott eseményre. Visszafelé fordítva viszont a kulturális eseményeken való megjelenése a gazdasági szereplőknek különböző reklám megjelenést tud biztosítani. Így azt hiszem, hogy a kettő kölcsönösen tud működni, és reméljük, hogy nem csak 16-ban, hanem az elkövetkező években is ez csak erősödni fog. A támogatók, a szervezők és a házigazda Jászberény is tudja, hogy a Csángó Fesztivál a térség legnagyobb turisztikai látványossága és vonzereje. A nyáron ez a legzsúfoltabb hét turisztikai szempontból, amikor a hétvégéhez közeledve nem csak a programok, hanem a velük megszerezhető élmények is sűrűsödnek. Kocsán László szervezőt kérdezem, hogy idén milyen szemléletben szervezték a 26. Csángó Fesztivált. Minden esztendőben van egy alapszemlélet, amit nem engedhetünk el és nem mehetünk el mellette szó nélkül, ez pedig a Csángó kultúra, amely mindegyik fesztiválunknak meghatározza az alapját. Az idei fesztivált a jubileumi év után a múlt jelens jövő köré fontuk. Volt már ilyen, de mégis ez aktuális. Minden esztendőben aktuális, hisz felnövekednek olyan generációk, melyek újra tanulják a hagyományainkat, a magyar táncokat, a magyar kultúrát. Ebben nagyon nagy jelentőségű Jászberény, hogy segítsük ezt a tanulási folyamatot. Megkérdezik tőlem, hogy miért a Csángó Fesztivál nevet adtuk, miért a Csángó nevet kapta ez a fesztivál. Abban az időben is, akkor még talán nem gondoltuk, hogy ma is aktuális, ez üzenetet jelent a nehezebb sorsban élő, vagy nagyon rossz sorsban élő külhoni magyarok megvédésére. Arra, hogy együvé tartozunk. Legyenek Felvidéken, Kárpátalján, Erdélyben, Moldvában, Délvidéken, vagy bárhol a világban, a diaszpórában, kell ezt az érzést növelni. Én azt látom, járván erre arra a világba, hogy minden valamire való nemzet büszke a saját értékeire. Miért ne lennénk mi is büszkék a mi értékeinkre? Ez a fesztivál. Nagyon örülünk annak, hogy Jászberényben ilyen színvonalas műsorokat láthatunk, és különféle táncsoportok lépnek fel itt. Szerintem is feldobja a város hangulatát így a nyár közepén, az itt tök hangulatos. Vártuk a gyerekek miatt, a rendezvények miatt, a séták miatt, igen. Mi az, ami ennek a fesztiválnak a különlegessége? Az, hogy sok világzenei fellépő van, sok program van. Most vagyok itt harmadszor is, eddig is érdekes volt, és gondoltam, hogy ez is ugyanolyan érdekes lesz, és fordulatos. Ezért vártam. Szintén. Én itt vagyok a szomszédban Hevesen, és mindig el szoktunk jönni. Megnyitóra,
vásárra, zárásra, meg a szigeti kis színpadot is mindig megnézzük. Az is nagyon tetszik. Én most vagyok először, szintén Miskolcról, és a barátnők elhoztak. Hát nagyon érdekes, és nagyon vártam. Hát ma érkeztünk meg, ma reggel érkeztünk ide, és nagyon jól érezzük magunkat. Az lenne a kérdésem, hogyha jól tudom, te a Főszállott a Pávában is szerepeltél. Milyen élményekkel gazdagodtál? Milyen volt a nagy színpadon fellépni? Hát sok barátot szereztem magamnak, és egyrészt megmutattam a hagyományt, amit kóstolaként mi őrzünk. Nagyon szeretem, a fürdőt szeretem a legjobban, és nagyon sok barátot szereztem itt Jászberényben. Én jól érzem magam, már minden évben jövök. Már nagyon régóta járok, de még nem mondtam meg. Eperjesi Nándor vezetése alatt is idilli környezetnek bizonyult Jász Dózsán a Bozóki János általános iskolában tartott nyári edzőtáborozás a JSE tékvandó szakosztály számára. Eperjesi mester tanítványai megtartották a másfél éve elhunyt főnökük harcostársuk szokását, és ezúttal is Jász Dózsán kezdték meg a felkészülést az őszi versenyszezonra. Sós László szakosztályvezető rövid eligazítása után Bálint Zoltán egydanos edző vezetésével szokásos módon bemelegítéssel kezdődött július 18-án a táborlakók napja az iskola tornatermében. Nagyon jók itt a helyi körülmények, ugyanis itt a szállás lehetőség is számunkra megfelelő, közel van a tornaterem, hogyha jó idő van, akkor szabadban is tudunk itt edzeni a sportpályán.
az étkezési lehetőségeink is itt vannak közel, úgyhogy ezért döntöttünk így ismét, hogy az Dózsát válasszuk. A versenyzők nagyon szeretnek edzőtáborban lenni, hiszen jó a társaság, családias a légkör, és emellett nagyon sokat gyakorolnak is. Jó lehetőség ugye a csapatnak is, hogy jobban összekovácsolódjon, és ugye a technikai tudásunkon is tudunk ezzel fejleszteni. Az első fél évet befejezvén minden versenyző egy hónapos pihenőt kapott, amire nagy szükségük is volt, hiszen nagyon sok verseny van a társaság háta mögött. A sikeres magyar bajnokság után a fővárosban rendezett Európa kupán vettek részt. Ott is rengeteg arany, ezüst és bronzérmet szereztünk, úgyhogy ez volt az előfutára a jövő évi Európa bajnokságnak, ahova Liverpoolba szeretnénk kimenni. Ez egy ilyen nagyon jó szintfelmérő volt ez az Európa kupa, hogy hol állnak a gyerekek, és úgy gondoljuk, hogy igenis reális esélyekkel tudunk kimenni majd jövőre. Emellett külföldön nemzetközi mezőnyben is megmérettették magukat. Szlovákia, Szerbia, majd a romániai Nagyvárad volt versenyeik színhelye. A karatékák leginkább az Európa kupára emlékeznek szívesen. Két küzdelembe indultam, a saját kategóriámat megnyertem, és az egyen föntebbibe második lettem. A forma gyakorlatba második lettem. Azért volt számomra emlékezetes az Európa kupa, hiszen szereztem egy első helyet, és ez nagy teljesítmény volt számomra. Küzdelembe szereztem az érmet, és ez a kedvencem a kettő közül, hiszen itt jobban tudom irányítani magamat. Forma gyakorlatból első lettem, küzdelemből meg második. Melyiket szereted jobban, a forma gyakorlatot, vagy pedig a küzdelmet, és miért pont azt? Hát a küzdelmet, hát azt sokkal többször gyakoroljuk, és nagyon sokat fejlődtünk benne már. Hát a formát is szeretem, de küzdeni jobban. Karola kipróbálta magát kickboxban is, ahol igen sikeresen szerepelt, hiszen első lett a magyar bajnokságon. Kickboxban csak küzdelem van. Hát a küzdelemben, kickboxban van többfajta küzdelem, amivel lehet indulni. Nekem kettő tetszik. A jó hangulaton Jász Dózsa edzőtáborral tehát elkezdődött az őszi szezonra való felkészülés a karatékák számára. Hogyha hátsóval nem érted el, akkor mehet rá. Másik kéz, és talán még egyet ráütesz, jó? A második fél évet Szlovéniában kezdik szeptemberben. Majd készülnek a Jászberényben rendezendő Lehelvezér kupára, amely második Eperjesi Nándor emlékverseny is egyben. Az október 8-án fogjuk tartani a Bercsényi sportcsarnokba, ahol szeretettel várunk mindenkit, ingyenes a belépő, nagyon jó küzdelmeket láthatnak majd. Újabb komfortszobát adtak át a Szent Erzsébet kórház szülészetén, a beruházás Cinege Károly és felesége segítségével valósulhatott meg. Bemutatkozott az OPS új megyei elnöke a jársági polgárőr egyesületek vezetőinek, célja, hogy tudja tolmácsolni az országos szövetség felé a helyi csoportok kéréseit, problémáit, és erősítse az oktatást. Nagy kihívás volt, de által sarat a Jászság Népi Együttes szervezőgárdája. Remek startot vett az első két napon a 26. Csángó Fesztivál. Beszélgettünk Szűcs Gábor fesztivál igazgatóval, és összefoglaltuk a keddi szerdai nap eseményeit. Eddig a Berényi Hírmondó ezen a héten, köszönöm megtisztelő figyelmüket. Látogassanak ki a Csángó Fesztivál programjaira ezen a hétvégén, hiszen valójában önökben sem kell, gondolom én, erősíteni azt, hogy a nyári fesztivál szezon csúcspontját éljük jelenleg. Erről természetesen a Jász Trió Televízió is részletesen be fog számolni. A következő két hétben, tehát két adásban fogunk tematikus anyagokat önöknek biztosítani a Csángó Fesztiválról. Nem fogunk elfelejtkezni 3 hét múlva a mézvásár összefoglalójáról sem, azt követően viszont egy kis nyári szünetre fogunk menni, de augusztus legvégén, szeptember elején újra itt lesz a Jász Trió Televízió, és addig sem maradnak hírek nélkül, hiszen addig is megnézhetik a jttv.hu-t, internetes portálunkat, illetve keressék Facebook oldalunkat képeinkért, friss feltöltéseinkért és élő videóinkért. Még egyszer köszönöm figyelmüket! Egy hét múlva találkozunk. Minden jót, viszontlátásra!